A csapat már alig várta, hogy elkezdődjön ez az esztendő, hiszen 8 fő részt vett Egerben egy pótszilveszter rendezvényen, ahol a 92 fős mezőnyben egyik klubtársuk, Víg Imréné Ica parádés játékkal, 9 győzelemmel és 724 ponttal az előkelő harmadik helyen szerepelt. Hozzá kell tennem, hogy ekkora győzelem számmal általában meg szoktuk nyerni. A fordulót, itt most olyan erős volt a mezőny, hogy a győztesnek 10 győzelme volt, 12 lehet összesen, tehát ez egy fantasztikus eredmény. Nagyon büszkék vagyunk Icusra. És elindultak a foglalkozások csütörtökönként 13 órától 17 óráig, 18 óráig vannak a heti edzések, és minden hónapban egy alkalommal van házi bajnokság. És az eltérő módon, de most a tavaly évre visszatekintve általában a hónap utolsó csütörtökén van, és még egy remek dologról szeretnék beszámolni. Akarjuk népszerűsíteni a játékot a dolgozó, illetve az ifjabb korosztály körében, és nekik ez a 13 órás idősáv az ugye munkaidőbe, iskolaidőbe esik, ezért kitaláltuk azt, hogy keddenként, minden kedden 16 és 18 óra között játékot tartunk, és ilyenkor lehet csatlakozni hozzánk. Örömmel mondhatom, hogy januárban is voltak ilyen alkalmak, és a legtöbb külsős 9 fő volt. Úgyhogy elindultunk egy jó úton, úgy érzem. Nagyon lelkesen készülünk a versenyre, és országos megmérettetés is lesz több az idén. Készülünk majd Kabára, Budapestre, lesz Karcagon tábor, úgy, ahogy az előző években is. A faházas tábor, nagyon szeretik ezt a helyet a vidékiek. Már előző éven betelnek a helyek, nagyon nagy örömmel jönnek hozzánk. Aztán lesz Karcagkupa természetesen, de megyünk majd Felső-Tárkányba, Balatonfüredre, úgyhogy nagy-nagy népszerűsége van ennek a játéknak, és egyre több helyen alakulnak klubok, és a klubok előbb-utóbb az országos verseny szervezési bebonyolításába is bekapcsolódnak, és ez nekünk nagyon nagy öröm, és olyan jó megjelenni a kék pólónkban és képviselni a karcagiakat, sőt, már van egy kicsit olyan érzés is a játékostársban, hogy úristen, itt vannak a karcagiak, ők nagyon jók, mi lesz velünk, aztán mondtuk, hogy hát a szerencse is kell a játékhoz, nem csak a tudás, ne féljenek tőlünk, mert mi szeretünk játszani, de valóban egy nagyon jó csapat, egy nagyon összetartó csapat vagyunk, és büszke vagyok a csapatomra. Akkor biztosított lesz az utánpótlás, és nem csak a szépkorúak jöhetnek, akik agytornának is tartják ezt a játékot. Nagyon népszerű. Örömmel mondhatom, hogy február elején töltjük be az 5. születésnapunkat, hogy így mondjam, és ezt egy 5 órás, 5 fordulós ünnepi játékkal szeretnénk emlékezetessé tenni. 5 esztendővel ezelőtt 10-15 ember volt, aki a felhívásra jelentkezve csatlakozott a klubhoz, és örömmel jelentem, hogy 50 fő körül van a klub létszáma, a számok beszédesek, nagyon-nagyon népszerű a korosztály, a szenior korosztály körében ez a játék, valóban agytorna, közösség formáló szerepe is van ennek a játéknak. Nagyon nagy örömömre szolgál, hogy többen az ismerőségi körből, illetve a nagymamák hatására karácsonyra römikab játékot vettek a családtagoknak, és beszámoltak róla, hogy azóta már a újonnan meghívott családtagok is vettek már játékot, tehát az, hogy mennyien játsszák Karcagon a römikabot, azt nem tudom megbecsülni, de szép óvatosan terjed ez a játék, és bízom abban, hogy majd a klubunk létszáma is egyre növekszik, talán még majd korosztályos bontást is létre lehet hozni a jövőben. Nagyon jó játék. Példaként mondom, hogy a 6 éves unokám még óvoda nagycsoportos, karácsonyra ezt kapta ajándékba, és nagyon szeret játszani. Nyilván segíteni kell neki, hogy mikor van meg az a 30, hogy jön össze, hogy be tudjon lépni a játékba, de nagyon figyelmesen képezi a sorokat, rakja össze a köveket. Nyilván
kell hozzá figyelem, óriási dolog, hogy figyelem koncentrációra tanít, kell hozzá nyilván logika, de ez mind fejleszthető, és a sok-sok játékkal egyre jobbak leszünk. Tehát a memóriánkat, a figyelmünket, a logikai képességeinket, mindet, mind a koncentrációt nagyon-nagyon lehet növelni, és ezt egy remek társaságban játszva tesszük, tehát ez nem tanulás, csak eredményes foglalkozás, hogy így mondjam.